Következőnek Törökországba megyünk, utána nem, most Spanyolba, télen törökbe, ugye? Kivisz a Gyurika, azt mondta. Miért? Most kárba ment. Piros. Fekete. Ja, hát igen, Orsi. Na szóval... Fekete Gyurika... vagy piros? Fekete. Szóval... Pirosan nyomtam és piros lett. Szóval a Gyurika engem kivisz törökbe. Télen, mert szeretném látni a Nihát Maga Kemált. Szeretnénk velük találkozni. Meg idén meg ugye Spanyolországba megyünk. Ugye? Igaz? Azt mondta, igen. Ne kerálsz magad. Ja, ez csak egy ilyen labelló. Ezt horvátba vette nekem a Gyurika. Milyen kedves, nem? Köszi. Igen, tök jó, illek a török. Na, nehogy behívjanak valami klipforgatásra. Ugyebár. És Szejrán meg Ferit. Igen, az a mi sorozatunk volt, ugye? Együtt néztük. Igen, Szejránnal szeretnék. Nem. Amúgy igen, nekem is zöld a szemem, csak nem olyan szép nagy zöld, mint neki. Behívnak úgyis. Remélem. Rák. Istenem, te biztos egy öreg ember lehetsz, Imre, amúgy. Én utálom az aranyifjút. Pedig legjobb. De most van egy másik sorink. Úgy legyen. Engem tudjátok, hogy hívogatnak? Ma rám írt egy lány, hogy ő szeretnék-e valami oldalon szerepelni. Tudjátok. Szerintem megint kínál kutya. Stop. De viszked itt. 35 nem vagyok vén. Ja. Milyen oldal? Hát Instán van egy oldala, szó szerint meztelen nőket rak ki. De élő nőket, akik küldenek neki képet. De kitakarja a középsőjüket, meg a mellpimpójukat, meg ilyenek. Na most nem azért, mert megnéztem, csak ettől. Sok geci tittál, mi? Nem. Én nem nyelem le. Fúj, geci már. Ja, jaj. Hoppá, kinagyítottam. Szóval igen, ilyen oldalra hívogatnak engem. Ezzel busztutunk talán elég sorozatot láttad már? Nem. Az is török. Ja, nem vállalok én ilyet be. Csak kiláttam, osztom. Ezt ennyi. Hát akkor hogy lesz, gyereked? Hát, ezt nem szálljon kell, én úgy tudom lenyelni. Én mennék ilyen. Mi van? Kurválkott. Angi. Vegyél vissza. Megbaszatom a szádat. Amúgy meg, hogyha szeretnél valamit kérdezni, akkor tegyél kérdőjelet. Mert szerintem kérdezni akartál. Te közelebb meg, nagyon messze vagyok. Hát jobb az a sorozat szerintem, mint az aranyifjú. Amúgy az összes ugyanolyan. Veszelkedés, háború. Voltál már külföldön, ja. Ilyen, most megyek majd Spanyolországba. Nem igazán megyek Spanyolországba. Csak amúgy akarok menni oda. De én félek repülni, szóval. Hol? Horvát. Miért bántjátok a lányt, bassz? Így van. Most mondd meg neki, Orsi. Mondd meg nekik. És megijedtem az ilyen beszólásoktól, amit mondtál a lánynak. Hát, ez igazság, tudod. Az jó. Ja. Úgy leégtem, gyerekek, hogy nagyon piros volt itt. Várjátok, már mutatom azt a képet, ha megtalálom.
Ha amúgy engedély. Itt van. No, leégtem, Geci. Ja, igen, csak irigyem. De maradjál, ne vedd el a telefon. Fél attól fél, hogy írtak olyat. Au. Szia. Ja, hát néztél. Aha. Na, akin volt. Kint, de már ha ki De lesz, nem melyik? érdekel. Az a nagy szűrű, a Leila. Nem Leila, és ne hívd így. Maci a neve. Ugye olyan cuki. Majd megsimogatom, ha lesz. Ha nem fogok félni tőle. Nem? Ha nagyobb lesz, azért nem fogod megsimogatni, mert nagyobb lesz. Igaz. Semmelyik. Ma így is sötét van, te ma. Hát, gyerekek. Sugár. Melyik városban mentek Spanyolba? Hát, még nem tudom. Gyurika, melyik városba megyünk? Az összejön. Ja, az összesbe. Hány éves vagy? 18. Olyanba megyünk, ahol van sziklás rész, tudjátok, mint a filmekben. Együtt éltek? Nem. Nem tudom. Hogy feláll a hajam? Tényleg kéne neki már egy vágást, de már nem azért. Nézd. Hogy van feláll. Te voltál Visionba, igaz? De hogy? Kicsit többnek nézel ki. Mondták már? Nehogy levágd. De hogy? Mi a helyzet? Semmi. Én mondtam, hogy meg akarok vágni a hajamból. Anyu, tudod, mit mondott? Gyurika, azt mondta, hogy vágd le te az én hajam. Mondom, te csak fiúk, vagyis, hogy férfiaknak vágsz, nem nőknek. Azt mondta, vágd le te a hajam.